Már az magára mit csinál? Az a rádió bolond. Az, aki bekapcsolta. Hagyd békét, az mit keresed? Hagyd békét! Azért nem megy. Ilyet ne fog rá, azért nem megy. Hát aladás megy, hova akarod, hogy jobban menjen? Ne erősíts fel, ne erősíts fel. De te jobban. Rádióba. Ne, gyere egy kicsi busikátokról, gyere. Na, Azt sem összeér. az sem. Mi van? Húsz szeretlen az állít, húsz le. Tolja. Jó, de jönne Biakuci. Apuci nem jön ide, hát apucinak vacsorát neked mit csinálsz a függönyát? Mondtam, hogy ne csinálj rosszat, mert én ide nem engedlek be, hogy csak te rosszat csinálsz. Egy szó mint száz. Igen. De... Látom. Addig édeskát, hogy eltöröd, és akkor aztán Jó, hideg. lesz nem uras, ne add az arcodhoz szabad. És neked nem is adjuk. Mit csinálsz? Nem is adjunk neked gyorsival. Hadd el. Neked törjem. Az anyát is tókját, oda vissza, ne akkor. Nem törjük még. Úgy. Úgy képzelsz, egyet túlnak, és akkor ezt akarod törni. Kirátültek ma. Tűnültek mind a közén, mikor megy. Jaj, nem mondtam, szegyen a aztán részlet vittem be, és keresztül húztam a vasak mellett, egy gyaraszra. Nem tudom, aztán ki tud neki repülni. Itt nem volt hideg. Érzi. Há! Isten, bászta meg, mondom, hagyjon végig ennek a függönnek, hát nem érti meg. No, mit akarsz vele? Nem szabad mindent felviszélni, bolygatni, úgy. Nagymamának fáj, neki ne rátenni a kezei. Jön a inaugurát rúglak belőled, hogy fosít lesz belőled. Igen korán rúgsz. Igen korán. Igen, mert nem otthon vagy. Úgy rúgjál belém, hogy nem otthon vagy. Nálam vagy. Jönne belőled. Nálam vagy. Én csinálok belőled fasészat. Nem mondanám, ne inaugurát rúgok belőled. Mekkora? Csak belém ne rúgsz, mert aztán akkor tényleg megállás. Jó, de nem akkor a lábaid. Elég rosszak a lábaid.
Az akkor. Hát egy ilyen ügyes kicsi Európistának nem szabad ilyen rossznak lenni. Azok mind jók. A testvérek mind jók. Igaz ez? Igen, dologfosítót csinálok belőle. Igen, a testvérekből, de nem belőlem. Belőle csinálok fosítót, akkor úgy megesnek, hogy lecsorogom vaját. Menjen! Akkor olyan gombóc leszek, hogy a turkomból vissza tudsz jönni. Bizony, mint a farkas. Már megettem malacskákat, ugye? Igen. Jó, de ott is a szól van. Micsoda? A malacskás farkasos könyv.